Mutatom nektek az életem, reggel 80 keresztbe áll a szemem. Munka előtt egy felest még bedobok, lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Fél liter pálinka az asztalon, egy kocsi ára biztos lecsúszott a torkomon. Szólj rám, ha egyszer véletlen nem lenne alkohol a véremben. Tira emlékszem, hoztam cigit, de sehol sincs. Összes zsebemben néztem, de hiába eltűnt mind. És ezt a szarkamerát is vinnem kell, nincs operatőr. Hol ígyak most, hogy bezárt a JOZP és a gödör? Fel is keltem és felöltöztem, valami hiányzik. Nem gyújtottam még cigire, ráadásul pipám sincs. Elszívnék már bármit, újságot, levelet vagy avart. Történhet bármi, én csak tovább szívom ezt a szart. A tüdőszűrő orvos sírva mondta, elég lesz. Én az arcába fújtam a füstöt és